Na, ez az újfajta masinánk, ami téglalap alakú anyagot nyom. Most lesz a betöltése. Elárjuk az ajtaját, és kezdjük hát a vizsgálatát azt engedjük rá, mert ha gyorsan nyomjuk, akkor a víz ki fog pöttyögni minden feleten a szét. Így lassan kell ráadni az előtt. Vizsgálika. Azért, hogy minél több víz ki tudjon belőle jönni. Szépen lassan egyenletesen nyomjuk a fal. Most már egy megadott jel, ameddig kell itt nyomni a pirosit. Ez egy ilyen próbaképpen csináltuk most, és megnézzük, hogy milyen vastagságú lett a készanyag. Kinyitjuk az elejét is, és ugyanezzel a gépi kinyitással ugyanezzel a gépi kinyomással pedig kivesszük a kész papír és ürészpor alakú brikettet. Jó? Sok volt. Elmentél sokat nem.